Sziasztok! Újra üdvözöllek benneteket a csatornán. A mai videóban Adolf Hitler magánéletének kevésbé ismert oldalait mutatom be. Olyan érdekességeket fogtok hallani, amelyek új megvilágításba helyezik a diktátor mindennapi életét. Maradjatok velem, mert garantálom, hogy lesznek meglepetések. Kezdjük az első érdekességgel, amely Hitler étrendjéről szól. A legtöbben nem tudják, de Hitler a 30-as évek közepétől kezdve szigorú vegetáriánus étrendet követett. Ez a döntés részben egészségügyi okokból született, ugyanis súlyos emésztési problémákkal küzdött, amelyek különösen a 30-as évek elején felerősödtek. Orvosai azt tanácsolták neki, hogy hagyjon fel a húsfogyasztással, és inkább növényi alapú ételeket fogyasszon. Ennek a döntésnek azonban volt egy ideológiai oldala is. Hitler mélyen hitt abban, hogy a vegetáriánus életmód erkölcsileg felsőbbrendű, és gyakran kifejezte undorát az állatok megölésétől. Beszélgetések során többször is kifejtette vendégeinek, hogy mennyire kegyetlennek tartja a vágóhidak működését. Érdekes módon az állatok iránti szeretete nem terjedt ki minden élőlényre, hiszen az emberiség egy jelentős részével szemben szörnyű kegyetlenséget tanúsított. Személyi szakácsa, Constance Manziarly számos olyan ételt készített neki, amelyek kizárólag zöldségekből, gyümölcsökből és gabonafélékből álltak. Kedvenc ételei közé tartoztak a spenótos tészta, a zöldségleves és a különféle saláták, amelyeket finoman fűszerezve szolgáltak fel neki. A háború végéhez közeledve étrendje még szigorúbbá vált, és szinte kizárólag pépes állagú ételeket evett emésztési problémái miatt. A második érdekesség Hitler és a kutyája, Blondi közötti kapcsolatról szól. Blondi egy német juhász szuka volt, akit Hitler a 40-es évek elején kapott ajándékba. A diktátor és a kutya között rendkívül erős érzelmi kötelék alakult ki, és sokak szerint Blondi volt az egyetlen élőlény, akit valóban szeretett. Blondi mindenhová elkísérte Hitlert, legyen szó a berlini bunkerről vagy a bajorországi hegyi rezidenciájáról, a Berghofról. Hitler személyesen foglalkozott Blondi kiképzésével, és számtalan különféle trükköt gyakorolt vele. A kutya megtanult létrán mászni, akadályokat átugrani, és még a hangját is úgy tudta formálni, hogy üvöltésével kísérje a zenét. Eva Braun, Hitler barátnője egyáltalán nem szerette Blondit, és gyakran panaszkodott, hogy a kutya több figyelmet kap, mint ő. Eva saját kutyákat is tartott. 2 skót terrier, Negus és Stasi voltak a kedvencei, de ezeket Hitler ritkán vette észre vagy simogatta meg. Blondi sorsa tragikusan végződött a háború végén. Hitler attól tartott, hogy az oroszok elfogják vagy megmérgezik őt, ezért ciánkapszulát teszteltette Blondin, hogy megbizonyosodjon annak hatékonyságáról. A kutya perceken belül elpusztult, és Hitler állítólag láthatóan megrendült emiatt. Ez volt az egyik utolsó esemény, mielőtt saját életével is végzett volna. A harmadik érdekesség Hitler abstinens életmódjáról szól. Hitler nem ivott alkoholt és nem dohányzott, ami akkoriban meglehetősen szokatlan volt, különösen a politikai elitben. A legtöbb vezető politikus és katonai tisztviselő rendszeresen fogyasztott alkoholt a társasági eseményeken, de Hitler mindig szeszes italok helyett ásványvizet vagy gyümölcslevet választott. Ezt az életmódot fiatal korában alakította ki, miután látta, milyen pusztító hatással volt az alkohol az apjára. Alois Hitler, Adolf apja közismerten szigorú volt, és gyakran ittasan erőszakoskodott. Ez az élmény mély nyomot hagyott a fiatal Hitlerben, és egész életére tartó ellenérzést alakított ki benne az alkohollal szemben. A dohányzást is károsnak tartotta, és az egészségügyi propagandájában hangsúlyozta annak veszélyeit. A náci Németország volt az első ország, amely komoly kampányt indított a dohányzás ellen, és elindította az első tudományos kutatásokat a dohányzás és a tüdőrák kapcsolatáról. Hitler elvárta beosztottjaitól is, hogy tartózkodjanak a dohányzástól a jelenlétében, és kifejezetten tiltotta azt a bunkerben és a közvetlen környezetében. Göring, Himmler és más vezető nácik gyakran panaszkodtak emiatt, de senki sem merte figyelmen kívül hagyni Hitler szabályait. Érdekes módon több alkalommal is jutalmakat ajánlott fel azoknak, akik leszoktak a dohányzásról, köztük aranykarórákat és személyes elismerését.
A negyedik érdekesség Hitler sajátos étkezési szokásairól szól. Hitler rendszerint kerülte a nagyobb társasági vacsorákat, és inkább egyedül vagy legfeljebb 2-3 bizalmas személlyel étkezett. Ez részben szociális szorongásból fakadt, hiszen nem érezte jól magát nagy tömegben, különösen étkezés közben. Azt mondta, hogy az étkezés intim tevékenység, ezért idegenek előtt nem szeretett tenni. Eva Braun a naplójában többször is arra panaszkodott, hogy Hitler az étkezések idejét inkább a kutyájával töltötte, mint vele. Amikor hivatalos vacsorákon mégis részt kellett vennie, általában alig evett, és inkább hosszú monológokat tartott vendégeinek. Ezek a monológok gyakran órákig eltartottak, miközben a vendégek éhesen és türelmetlenül várták, hogy végre ehessenek. Albert Speer építész és bizalmas a visszaemlékezéseiben leírta, hogy ezek a vacsorák gyakran kínzóak voltak. Hitler ugyanazokat a történeteket mesélte el újra és elvárta, hogy mindenki figyelmesen végighallgassa, még akkor is, ha már tucatszor hallották. A vendégek körében hamar elterjedt, hogy Hitler vacsora vendégének lenni nem megtiszteltetés, hanem inkább próbatétel. Joseph Goebbels többször is feljegyezte a naplójában, hogy próbált kibújni az ilyen meghívások alól. Az ötödik érdekesség arról szól, hogy Hitler egyáltalán nem szeretett vezetni. Bár fiatal korában volt jogosítványa, és a saját autóját is vezette, hatalomra kerülése után szinte teljesen felhagyott a vezetéssel. Személyi sofőrje, Erich Kempka volt az, aki mindig vitte őt, bárhová is mennie kellett. Kempka több mint egy évtizeden át szolgálta Hitlert, és beavatott tanúja volt számos jelentős eseménynek. Hitler azt mondta, hogy a vezetés elvonja a figyelmét a gondolkodástól, és nem szereti, ha ilyesmivel kell foglalkoznia. Az utazás közben gyakran jegyzetelt, olvasott, vagy egyszerűen csak a tájat nézte, miközben terveket szőtt. Kedvelte a gyors autózást, de csak utasként. Kempka több alkalommal is elmesélt olyan eseteket, amikor Hitler megparancsolta neki, hogy menjen gyorsabban, még akkor is, ha ez veszélyes volt. Egy alkalommal majdnem balesetet is okoztak egy keskeny hegyvidéki úton, ahol Hitler ragaszkodott hozzá, hogy ne lassítsanak. Hitler autógyűjteménye impozáns volt, rengeteg Mercedes-Benzet birtokolt, de egyik autóját sem vezette soha személyesen. Az autókat főként reprezentációs céllal használta, hogy hatalmát és státuszát demonstrálja. Ha tetszenek az ilyen típusú videók, mindenképpen nézz körül a csatornámon, ahol számtalan hasonló tartalom vár rád. Nézz körül nyugodtan, nem hajt a tatár. A hatodik érdekesség Hitler meglehetősen unalmas és ismétlődő ízlésvilágáról szól. Hitler gyakran hónapokon, sőt akár éveken át is ugyanazokat az ételeket részesítette előnyben. Szakácsa, Constance Manziarli elmondása szerint volt olyan időszak, amikor naponta ugyanazt a spenótos tésztát kérte ebédre. Több mint 3 hónapig tartott ez az időszak, mielőtt végül beleunva váltott valami másra. Utána ugyanilyen megszállottan ragaszkodott egy bizonyos lencseleves recepthez. Ez a szokás rendkívül megnehezítette a szakácsok dolgát, hiszen unalmasnak és frusztrálónak tartották, hogy nem mutathatják meg tudásukat változatosabb ételekkel. Hitler ettől függetlenül ragaszkodott ehhez és bosszúsan reagált, ha valaki megpróbálta rávenni, hogy kipróbáljon valami újat. Ez a viselkedés valószínűleg kontrolligényéből fakadt, hiszen az étkezés volt az egyik terület, ahol teljes mértékben a saját kezében tarthatta a dolgokat. Egy másik különleges szokása az volt, hogy minden vacsorához kötelezően egy pohár meleg tejet kért, amelyet mézeskekszel fogyasztott. Ezt az anyja készítette neki gyerekkorában, és ez a kevés pozitív gyermekkori emlékeinek egyike volt. Élete végéig ragaszkodott hozzá, és minden este megkívánta, még a berlini bunkerben is. A hetedik érdekesség Hitler sajátos napi rutinjáról és alvási szokásairól szól. Hitler kifejezetten éjjeli típus volt, gyakran csak hajnalban, 3-4 óra körül feküdt le aludni. Ennek megfelelően délelőtt 11 vagy 12 előtt ritkán kelt fel. Ez rengeteg problémát okozott katonai vezetőinek, akik már kora reggel sürgős döntésekre vártak, miközben Hitler egyszerűen nem volt elérhető. A leghíresebb eset a normandiai partraszállás napja volt, amikor a parancsnokok órákig nem merték felébreszteni Hitlert, hogy tájékoztassák őt a szövetségesek inváziójáról. Mire felébredt és meghozta a szükséges döntéseket, már túl késő volt, a szövetségesek pedig megerősítették állásaikat. Hitler éjszakai rutinjához az is hozzátartozott, hogy órákig régi filmeket nézett a magánmoziában. Kedvelte a Mickey Egér rajzfilmeket és különösen a hollywoodi zenés filmeket.
Goebbels a naplójában több alkalommal is feljegyzi, hogy Hitler megkérte, hogy küldjön neki újabb amerikai filmeket. Ez meglehetősen ellentmondásos volt, hiszen nyilvánosan gyűlölte Amerikát és mindazt, amit képviselt. Mégis titokban rajongott a hollywoodi filmek minőségéért és szórakoztató értékéért. A 8. érdekesség Hitler különös higiéniai megszállottságáról szól. Hitler naponta többször is kezet mosott, sőt, kényszeresen ragaszkodott ahhoz, hogy mindenki, aki kapcsolatba került vele, ugyanezt tegye. Rendkívül érzékeny volt a szagokra, és nem tűrte, ha valaki túl erős parfümöt vagy kölnit használt a jelenlétében. Eva Braunnak többször is kellett lemondani a kedvenc parfümjéről, mert Hitler szerint túl erős volt és fejfájást okozott neki. Naponta többször is zuhanyozott, különösen fontos találkozók előtt. Személyi szolgái beszámolói szerint volt olyan nap, amikor 6-szor is zuhanyozott, mert úgy érezte, nem elég tiszta. Ez a magatartás valószínűleg obszesszív kényszerbetegségből fakadt, amely élete végére csak súlyosbodott. Rettegett a baktériumoktól és a fertőzésektől, és utasította környezetét, hogy naponta fertőtlenítsék az összes felületet, amelyhez hozzáért. Ha valaki beteg volt a közelében, azonnal elküldte, és hetekig nem engedte vissza. Még a közeli munkatársai is gyakran igyekeztek elkerülni, hogy megemlítsék, ha megfáztak vagy betegek voltak, mert tudták, hogy Hitler azonnal kitiltja őket. A készfogást is igyekezett elkerülni, ha csak lehetséges volt, és gyakran meghajlással vagy katonai tisztelgéssel helyettesítette. A 9. érdekesség Hitlernek a cukros édességek iránti meglepő gyengesége. Bár Hitler egyébként szigorú diétát követett és kerülte a nehéz ételeket, rendkívül édes szájú volt. Különösen a tortákat és a süteményeket imádta, és naponta fogyasztott valamilyen desszertet. Kedvenc süteménye az almás rétes volt, amelyet bécsi recept alapján készítettek számára. Másik kedvence a Sacher torta volt, amelyből gyakran egy egész tortát rendelt, amelyet napok alatt egyedül fogyasztott el. Eva Braun gyakran panaszkodott, hogy Hitler többet törődik az édességekkel, mint vele. Hitler annyi édességet tudott megenni, hogy orvosai aggódtak miatta, mert ez súlyosbította az emésztési problémáit. Többször is figyelmeztették, hogy mérsékelje a cukorfogyasztását, de Hitler ritkán fogadta meg a tanácsukat. Volt olyan időszak, amikor naponta több mint 10 csésze erősen édesített teát ivott, ami tovább növelte a cukorfogyasztását. Az állandó cukorfogyasztás hozzájárult fogai rossz állapotához, amelytől élete utolsó éveiben sokat szenvedett. Ennek ellenére nem volt hajlandó változtatni szokásain, és titokban az éjszaka közepén is gyakran evett édességet. Nos, mi a véleményetek erről a 10 érdekességről? Meglepődtetek valamelyiken? Írjátok meg a hozzászólásokban, hogy szerintetek melyik volt a legérdekesebb, vagy van-e valami, amit még hozzá kellett volna tenni a listához. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő érdekességekről sem. Sziasztok és viszontlátásra!